Nos, hát nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, itt vagyunk a Last of Us Part 2 extra videójával, úgymond. Ez a végigjátszás utáni videó, megnézegetjük még a kis extrákat, amiket a játék tartogat számunkra. A történetet kivittük ugye valóságű módon, és ugye beszéltük, hogy a történet az ugye ennyi offos, a nincs visszatérés, azt nem fogom nektek videóban nyomatni, mert nincs túl sok értelme, úgyhogy menjünk szerintem a extrákhoz, de nem is az extrákhoz, vagy menjünk össze az extrákhoz, menjünk össze az extrákhoz. Van ez a szabad gitárjáték, megnézzük mindig menüpontot, srácok, hogy mindenki, akit ezek érdekelnek, akkor nyugodtan tudják ezt nézni. Úgyhogy megmutatom ezt például, mi ez a szabad gitárjáték. Egyébként csak az gitárás részleteket, de egyébként az megvan, már lehet is nézni. Töltsen nyugodtan. Jó. És ugye itt vagyunk, itt ugye lehet menü megjelenítése, lehet venni különféle gitárokat. Lehet itt izét. Igen, és van ugye háromféle karakter egyébként, és lehet többféle helyen is gitározgatni. Átmegyek Jacksonba szerintem, gondolom megint shader a szállítás, azt mindig úgy látom, ezt kell. Igen, de szerintem olyan sok idő. És akkor például ugye lehet karaktert is változtatni, melyek Gustávóval. Itt van Gustavo, ugye, aki a játék zenét csinálta egyébként, és akkor itt vannak mindenféle gitár, mindenféle jóság, és akkor lehet nyomatni. Itt a gitárra is. Ez igazából ennyi. Lehet gitározni, hogyha valaki szeretne valamilyen zenét, szerintem tök sok zenét is ki lehet játszani. Na nézzük a kinézeteket. Az ugye a különféle karaktereknek a játék során kinézetek. Ugye Ellie-nek meg Abby-nek lehet egyébként többféle skint kiállakkolni. Láthatjátok, hogy nagyon-nagyon sokféle van egyébként. És ugye ami ugye ezt a miatt kapjátok meg, hogyha PC-n bejelentkeztek a PlayStation-os accountotokkal, akkor kaptok egy ilyet. És egyébként így én ezeket kinyitogatom, skacok, egyébként így meglegyenek. És ugye lehet itt ezeket bármelyik pillanatban, ugye bármikor feladhatod a karakteret során, vagy rá, pontosabban elnézés rá, és akkor ugye nem kell az adott kinézettel lófrálni, nyomatni a dolgokat. Tök sokféle van egyébként, van Destiny-s, Death Stranding-es, Killzone, Mortal, Siren, PlayStation-os, ugye Wipeout Fusion, meg Hotline Miami, nagyon sokféle van, hogy például tök jól néz ki. Vannak ugye fegyverkinézetek egyébként, amiket így ki lehet állítani, és akkor azt a stukkerre át tudjátok tenni. Ezeket mind ugye a többit a nincs visszatérés mód során lehet egyébként kinyitni. És Abby-nek is vannak ugye nyilván skinek. Ugye neki van ez a Jackson, akkor a Salt Lake City, Santa Barbara, a Part, Aquarium, ezeket ki kell nyitni, a 80-as évek, például az egyik legjobb skin szerintem ugye Abby-re. Akkor van ugye ez az FRK megfordítható, igen, Jack and Dexter, Genji, nem mindegyikre ugye a Siphon Filter, Twisted Metal, The Mark of Creed, The Getaway, Ball of the Monsters, PlayStation-os van neki is, meg Hotline Miami, szóval van a PlayStation logót bal oldalt az oldalán egyébként, tök jó. Lehet, hogy benyomni neki ugye izéket is, skineket. Jó, itt ennyi. Ugye itt rá lehet aggatni egyébként a karakterekre. Szűrő galéria. Itt kérlek titeket be lehet nyomatni, hogyha akartok bármilyen különféle izével nyomatni a játékot, ilyen valamilyen filterrel. Például ez nagyon vicces lehet, a fejfájás, meg a túlvilág is biztos kurva jó, meg a 8-bites. Egyébként, ja. Akkor van ez, hogy tükörvirág, tükröződés meghaláskor, mindenféle van. Ugye lehet itt a végtelen lőszer, végtelen tárgykészítés, közelharci tartóság, hatótávolság, egy lövés, a halálérintés, ezeket így mind le lehet, és vannak még ilyen hangok is. Van sebességfutam, ugye lehet nyomni, hogy mennyire gyorsan lehet kivinni, van modellgalléria. Ugye a modellgalérián pedig az a lényege, hogy ki lehet nyitogatni itt a karaktereidet és skinbe, és akkor lehet őket egyébként nézegetni, és akkor meg lehet tök nyugodtan tekinteni így a karakter. Tök sok játéknál van ugye van ez, például a Batman Arkham játék, amik így hirtelen eszembe jutnak, amik így vannak egyébként, úgyhogy meg lehet ezeket nézni.
Ezért is ilyen rengeteg kinézet van, de ugye nem csak ők ketten vannak, mert például itt már Joel van. Szóval ja, egész sokféleképpen meg lehet őket. Ilyen Dina, Joel rengeteg van. Dinának, ja, mi a különbség? Ugye ez a Seattle, ez meg a izé, teljesen más kettő. Jó, Jesse, neki is van járvány, meg a Seattle, Sumo. Taminak is tök sokféle van. Nyitogatom én már ezeket egyébként. Tök jó, ugye van minden effekt is, vagy esik közben az eső, vagy ilyesmi. Szóval ez is tök jó. Mennyiről is van ugye, merről is, Nora, Alice, meg Seattle-be is ugye, Whitney, Jordan, Mike, Leáron nincs, biztos van amúgy, fixen raktak be, Isaac, Marlene, nem raktak be, amúgy Jerryről többféle is van, Maria, JJ, Sötét Pej, Harriet, nem tudom, Japan, Shimmer, szegény Shimmert jó hamar megölték, Zsufa, Fakó, Kanca, Seth, ugye, Gustavo, Emily, Nagy Vipera, Szerapita harcos nőibe, Nagy Vipera, Kis Vipera, Fogoly, Lopakodó, FRK rohanó, Jacksoni rohanó, Lopakodó, Jacksoni kattogó, Sima kattogó, Vánszorgó, Vipera, páncélozott, a patkány király, az már 20 pont, az nem drága, Püffett, patkány király Püffett fél, és a patkány király Lopakodó fél. Ezek itt az összes modellt kiállakkoltam. Van ugye a készül a stáblis, és akkor van az így készül. Na, nézzük, ami szerintem van a színfalak mögött, ezek nem érdekel, van a kommentár, az se érdekel. Vannak még itt ezeket is nyithatjuk egyébként, gyorsan mindjárt mutatom nektek őket. Ha esetleg bárkit is ez érdekelne. Szerintem az összeset fixen nem fogom tudni egyébként kinyitni, de hát nem fixen nem fogjuk tudni őket kinyitni, de ameddig ki tudom, addig kinyitom nektek a dolgokat. Hát örüljünk, ha a Seattle a harmadik napját, ezt jól ki tudjuk, mert az pont kevés pont, tehát Evinek már az első napját fixen nem fogom tudni. Így meg pláne. Ja, 15 azt a... Várjál, harmadik napon van izé? Kikötő legyen akkor még ez. Na, nézzük akkor, ja? Még. Legyen a visszatérés. Na nézzük akkor őket meg, amiket megtudunk. Ezek milyen koncept ártok, koncepciós rajzok a játékból. Mi volt így az alap elképzelés, hogy nézzen ki, meg ilyenek. Ez kurva jól néz ki. Ja, és ugye egyébként egész sok elem át. Tehát itt például a ház az egy picit másabb. De például ez nagyon hasonlít rá. Ellie az egészen hasonlít egyébként, ahogy kinéz. Owen az teljesen máshogy néz ki. De ugye itt az alapkoncepciók azok már megvoltak. Hogy ők ezt hogyan tervezik, vagy hogyan akarják ezt az egészet. Azt a kurva, de jól nézel ki. Horda. Arra is van tök sokféle. Van a faház. Jó, ugye eredetileg az volt egyébként a tervük, ha jól emlékszem, hogy levágja a karját, igen, Joelnek. És az nincs benne? Akkor mi a fasz? Nem tudom, akkor lehet, az nincs benne. De itt van, hogy elő ugye megy a faházad, igen, Joel azt kést is állítanak a hátára, szóval sokkal brutálisabban akarták őt megölni, és itt van igen egy ilyen kép, hogy ha lehet ráközelíteni, hogy ugye ott van Ellie, és ott temetik el Joelnak, ahol lehet, hogy ott rakják be, nem temetik el, de ott rakják el a kis vászonplédet, vagy nem tudom, hogy mondják ezt. Igen, itt Ellie-re a haja. Igen, nyilván az Dina nem így nézett ki jóval másképpen, de volt egy alap elképzelésük, ami az egyébként hülyen is tartották magukat. Tehát jó, például ilyen jelenet nem volt, ezt ilyen gondolom az évvel cserélték ki, a metró alagutas résszel. Ez például kurvára hasonlít, ami a játékban is benne van. Szóval ja.
Igen, ugye Jordan azért jóval másképp, ez például nagyon hasonlít, ugye full de rossz volt a Grounded ez a rész, igen, ugye ez nagyon hasonlít, amúgy ez sokkal jobban néz ki, de nem baj, hogy végig a nagy magas filmeket döntöttek, még legalább el tudtam bújni oda bent, szóval nem para. Capitol Hill, ezek nagy rész mindegyike benne volt. 13-as csatlakozó, ez jóval másképpen nézett ki, alagutak. Jó vászolgó, jó parán nézett ki alapból, nem is baj, hogy nem így nézett ki, mert befostam volna valószínűleg. Színház. És itt el is érült volna meg akkor, ezek szerint lehet. A Dina hányás az ugyanúgy benne, ez egész jól néz ki. Születésnapi ajándék, meg ugye ez az az első nap. Seattle-ben Ellie-nek. Ino, minden jó van. Második napunk, ugye Hillcrest. Ugye azért ez így van, amik eléggé hasonlóak, ez is ilyenre emlékszünk, ez volt. Ez is volt, ugye. Jesse is ugye igen, itt volt. Aha, még akartak itt nagyon izélni. Ez volt, ez is ugye. Igen, itt a végén belehajtom, és ez is. Ja, húrok keresése, itt Ellie kicsit azért fiatalabban nézett ki. Vagyis hát itt a koncept idősebb, mint ami alapban a játék végül bekerült a szerapítás. Azt a de durván néz ki amúgy. Saint Mary kórház. Oké. Van Seattle a harmadik napjából. Urat, mint alapból Jesse-t nem akart ebből tenni, sehol se látom Jesse-t így izébe. Ő alapból lehet, akkor nem volt benne tervként, hogy ott legyen, de végül jött velünk, nem is baj. Itt mi történt? Ja, itt amikor megöltem el. Aha, és itt pedig amikor izével találkozott. Jó. Park. Itt még jó fiatalnak akarták izélni, Ebbit. Stadionnál, ja. Menni, mell. Gyalogosan. Igen, amikor ugye ránk támadtak a szerapiták. Előre tolt bázis. Akvárium. Beugrott, ja. Ez ennyi. És akkor itt ugye ezeket már nem izéltük. A kikötők az. Így ugye, amikor elmegy a izé menni. Itt akartak még izéket beletenni, más ellenfeleket is. Nem tudom, és karakterek pedig. De jól néz ki, amikor nincs összekötve, ugye a tök jól néz ki. Miért nem kötöttek ki a játékosán sose? Sokkal jobb volt úgy. Igen. Az kegyetlen a második hely, az komoly. Ami a harmadik az még annyira nem is rossz szerintem. Meg az első se. Annyira gatyesz, de ja, oké, na ennyi. És akkor jönnek az elveszett pályák, tehát játsz a The Last of Us Part előtti fejlesztésen kivágott pályák korai verziója, ezeket a pályákat befejezetlen alfejlődött állapotban tekintheted meg, és opcionálisan a fejlesztői kommentárokat is meghallgathatod. És akkor Jacksoni ünnepség az első, Ellie ideges a Jacksoni ünnepség, ezt a pályát befejezetten alfejlődött állapotban tekintheted meg, hogy eredetileg ki lett vágva a játékból. Ezen a pályán nincsenek hangos párbeszéd, csak helyező szövegek, amik feliratként jelennek meg. Nézzük, mind a kettő legyen. Aha, nézzük, nyomassuk. Élvezzük ki ezt a kis pár darab. Nagyon kevés, nem hosszú, tényleg összesen max. Egy fél óra lesz az egész. Egyáltalán hosszú egyik sem. Pályák közül, de nézzük. You're about to play an unfinished level from The Last of Us Part 2. The reason we added this section is there are a few sequences, and we picked the 3 of the best ones, that we cut from the game. You know, often we build a game that's much bigger than what ends up being the final product. They were months away from being finished,
but we wanted to give you an insight of what it's like when we built the game, because often we have this whole thing constructed and it doesn't have final art or audio or dialogue. And here you get to see the building blocks of what it's like when we first string a bunch of these levels together. This is the intro to the first deleted level, and this one is the roughest of the three. We wanted to show more of how Jackson operates. So this is the festival where Ellie ultimately kisses Dina. This sequence would have come very late in the game as a flashback sequence while you're in the farm with Dina. Évvel. And we wanted to show what is the rest of Jackson doing, and wanted to put on the stick, make it interactive. So you could see when you're outside, there are all these almost like carnival games that you can play. You could mix drinks, you could play with these kids that are playing a sort of clicker Marco Polo, sit down and listen to conversations. And all the different interactions were first or second pass, very, very early passes. The building blocks are there, but nothing is final. And ultimately, while we were very excited by this sequence, it's pretty fun and lighthearted. It just slowed things too much as we're barreling towards the end of the story at this point. So again, reminder, rough, missing audio, missing animation, missing gameplay tweaks, missing dialogue, but pretty representative of what it would have been. So enjoy. Köszönöm szépen, Neil Druckmann. Jó, na nézzük. Az óra alatt mi a faszba jut? Így ugye alapból lett volna párbeszéd hang, és akkor ezt így hallottuk, hogy mit akar mondani, de hát így ez így kimaradt nekünk. Ott van még nálam a sörike? Nincs már nálam. Kidobtad a kukába elé. Tudom, ami ahhoz képest az elég jól néz ki ez is, hogy nincs annyira még készen. Na Originally, nézzük. this level was going to transition us to farm. We would go all the way through to the dance, where Ellie and Dina share their first kiss. Then we would play through farm, and when Ellie plays the guitar at night, she would remember the Seth incident. So, the opening for this was a little tricky. We needed it to match at least a little what you might expect emotionally coming from prior beats, because we were already purposefully disorienting you in time and space. Remember, you just came from this huge fight. To jump straight into it would have been a little too jarring. After some back and forth, we rooted it in Ellie's nerves, calling back to her hands shaking in the theater. But this time, for a much more innocuous reason we'll find out later. She's nervous because she has a crush on Dina, who is the only reason why she's here at the dance. Ez az első, ilyenek lesznek. Amúgy látszik azért a kukákon itt, hogy még nem volt teljesen kész, azért álltam itt majd direkt. Something we really wanted to do was highlight the way their lives had turned upside down since she went down this path. We had this idea of recontextualizing all of our usual gameplay mechanics that were designed for really violent ends. The workbench, door bashes, throwable weapons, and even the infected, which is my personal favorite. Peppered throughout the level are moments of levity or shared history, all the while seeing how happy and mundane they all were before her huge revenge odyssey. Van egy Jackson Party. We use our workbench a lot to make a lot of things that kill and maim and hurt people. Here, we had the silly idea of using the same feel, harkening back to the same animations, using the exact same UI to instead fix a drink. Like the workbench, you could pick your base, and then you could add something to it. And at the time, we had some different reactions from Ellie based on how strong you chose to make the drink. Something we wanted to prototype, though, before it got cut, was picking up some ingredients around to add, like a lime or maybe a bottle of someone's favorite whiskey or salt, like you were earning upgrades. We also toyed with having Ellie carry around the drink you made and occasionally sip it, psyching herself up to go talk to Dina inside because she's nervous. It got too noodly, though, because she would need to keep placing it somewhere before she did anything, so it would have ended up more trouble than it was worth. It is not a festival without one of these throwing games. This one, of course, uses our throwable system where you're often chucking explosive things or stunning things, but for a more wholesome purpose, although some people take this game really seriously. A fun aspect of this is if you did well, you could win a toy here. Ellie would place it in her pocket. If you had done this, you'd find the toy with JJ, the baby, later back at the farm. When we cut this, the toy made it through anyway because it was so cute. It is the same one you see on the tractor at the farm. Ollie the elephant. The makeup artist is pretty simple. It's one of those little in-game scenes we peppered in to make it feel like Ellie had roots in the town.
Callie, our writer, mentioned that in her mind, an ex-girlfriend of Ellie's tattooed her arm to cover up her scar. So we figured this might be the only time you get to see that. Yes, I wanted cat. to hint at it and allude to it Aha. and make it feel like there had been so much more that had been happening and so much more that Ellie threw away. Ja nem, akkor ez nem nő. Ez nem az. Akkor sem nő. Jó. This is one of my favorite sections because I think that it achieves both the slice of life aspect of Jackson while also being a stark reminder of how dark the world that they live in really is. To attract attention and curiosity, one of the kids was supposed to make this adorable, messed up little clicker impression and the others would giggle. We tried a version where if you got close enough, the kid might try and follow you a little before turning back. Since clickers are blind and move by echolocation, for this game of messed up tag, Ellie must close her eyes and listen for when the children give themselves away. The thought was that these kids are in relative safety. They still grow up with the dangers of clickers and runners, and all those lessons would embed themselves in the games that they play. When the festival got cut, they tried to preserve this moment and move it to the front of the game where the snowball fight is, as a tutorial. However, being in the headspace of a clicker doesn't really teach you how to deal with them. Eventually, it evolved, and they instead made the snowball fight, which was, I think, way more effective. For me, it's character illuminating that not only does Ellie know this game, she plays along. There's a familiarity with the kids that's really nice to see, especially because it's such a difference from the Ellie we see later, who has a sort of hollow normalcy that she's trying to get with JJ, but kind of fails. There's a hidden spot at the back that was just a bit of fun. It was highlighting Jackson's normalcy with something we would find in a real world. In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party. It was rewarding the player for peeking into a hidden corner, but ultimately redirecting them back to the festival. We also had versions of them smoking weed here, despite Maria's consternation, probably having gotten it from Eugene. Jó, és ez az első pálya. Nincs más dolog itt. Ez a Jackson Party. Na menjünk. Tami. Ez az első pálya. Ennyi. Ja. Na jön a második, a Seattle-i csatornák. Ellie besoroljuk a Seattle-i csatorna rendszerbe, ezt a pályát befejezetten operatív állapotban tekinthetőd meg, abban az állapotban egy eredetileg kiátvágva a játékból. Itt viszont már vannak hangok akkor ezek szerint, úgyhogy menjen. Hajrá! Nézzük a másik. Mert nem volt ez hosszú, úgy 4 perc, 5. Nem, hosszabbra emlékeztem amúgy, de ennyi. Jaj. Na nézd, ugye ez alapok benne is volt a játékban, csak majd mindjárt megyek, hogy mi volt. In this second deleted level, which is an extended sequence of the sewers in Seattle, this comes on the heels of where Ellie goes into a building and she survives an attack by stalkers and gets thrown out of a window and gets swept away by the current, and then we cut this section that used to be there in the final game. Now you will get to play it. So this was a way to get a bit more interesting puzzles, interesting traversal, figure out how Ellie can navigate the sewers with the fighting current. Ultimately, with a lot of these levels and these sequences, the reason why we cut them were for pacing purposes. But here it is for you in this very kind of raw form that part of it will feel finished, parts of it will feel like assets are missing as far as audio, animation won't be final, but it's a glimpse into what a game looks like when it's months away from finishing. Enjoy. Mondta, hogy nem volt építő játékban, csak ugye jóval más a formában. Meg rövidebben. Na. De akarod? Ugye ez a rész ugyanúgy benne volt a játékban egyébként. De ugye ezután lesz más a dolog.
Ugye ez már egy teljesen más a játékban. Úgy de fura, hogy jobb alul most már van HUD-om. A Grand után eléggé más volt, de itt most már van hang. Fuck Seattle. Huh. Okay. Where the hell am I? This level, internally known as Fine Nora, was quite long in duration as we had to make Ellie traverse a far distance to the opposite side of downtown Seattle. The sewer section was originally longer than what we released the game with, approximately 10 minutes more. This was one of the few areas of the game that used water flow as part of the traversal puzzle. The player has to go upstream to use the current to get to the platform to reach the other side. We mostly cut this mechanic game wide, however it remained in essence in the section swimming to the aquarium as Ellie, when you were avoiding the waves. When players reach the doorway and enter into the room, they are faced with a dead end. The real reason for this dead end room is that on the reversal, when exiting back out of the doorway, players are faced with the route onwards. A pipe that they'd not been able to see when they were swept past it on the way in, and something that was hidden from view when on the side platforms. The intention here being that the only option is to go off the standard path in order to search for a way out. No. Begyűjtjük. The ladder acts as an immediate goal for the player, but being able to climb out is not going to be so Fucking easy. kidding me. To keep levels interesting and engaging, we alternate between positive and negative values the player experiences. Okay. Here, it's a positive to Gotta have be found a on the ladder, but then a negative to discover it's not the solution. But then another positive to identify the next short-term goal of the doorway. By alternating between these opposing values, we give players what they expect, but not how they expect it. Várjatok. Azonnal mehetünk is majd tovább. Néztem, hogy akkor az lesz, ami alapból az első, és akkor erre kell most már menni. Get me the hell out of here. Throughout the rest of the level, we also use light to indicate to the player that they were heading in the right direction. At each turn, however, we block the direct route forward. Players would know that they just have to keep finding alternative paths, promoting those feelings of being desperate and trapped. We slowly introduce the player to consider climbing into smaller pipes and crouching in these tight spaces. This is to slowly build up to and Up and encourage the player to climb into keep such going up small and up. pipes that they'd have to be crawling on their stomach, which is something that the player previously may not have recognised as a playable space, let alone the desired route they need to take. We added a tiny space just to reward the player's exploration with a pickup item, and we made sure it was something that made sense that you'd find in this area. A canister and all the garbage that had been washed into the sewers from the surface. Hol van itt ilyen? Ja, látom. Vagy talán mégsem. Ide be lehet menni? Be lehet. Itt, aha. Látom, akkor miről beszélnek. We loved the idea of making Ellie prone through a tiny, dirty pipe in order to get out, as it was a great opportunity to use our prone mechanic. Don't lose your The shit, unique Ellie. camera setup was created to support crawling in these pipes, as the standard prone camera is much higher above the player. We also created custom collision in order for Ellie to manoeuvre in these tight spaces easily. Initially, the oblong collision capsule around her character caused issues crawling around corners. We put extra effort into the custom corner collision, so the movement experience is as smooth as the main game. In order for the player to feel cramped, claustrophobic and desperate, we'd been enforcing the traversal mechanics that allow for a tight environment which promote these feelings. We introduced the use of the squeeze through so that we can keep the player feeling enclosed and tight, but without repeating the same geometry. Here we change from low ceilings with wider walls to high ceilings and tight walls to change up the spatial pacing and keep the level from repeating itself. Jövünk. Shit, place to die. Rémesen szarj az aljára, igaz? Originally, we had the waterline much higher here, so players had to swim through this tight tunnel. However, from watching user test feedback, it was occasionally causing people to discount the route entirely and turn back on themselves. So to avoid any risk of this happening in the final game, we present a lower water level so the tunnel is easy to see and commit to using. Although this isn't as impactful without the prone swim,
It's the better decision as it means a smoother experience for the player with no backtracking frustration. As we surface from the water and over the crest of the slope, we reveal what is further in this tunnel. A clicker that has sprouted and the fungus has grown on the sides of the pipe. It was great to see people who user tested this area becoming increasingly worried as we forced the player to squeeze past the fungus and inches away from the clicker's face, all the time not being sure whether the clicker might be alive or attack them. Although we aren't as cruel as to force a clicker attack in such close proximity, we do have a payoff for this moment. This clicker momentarily turned into Joel to show Ellie's PTSD from what happened to Joel at the start of the game. Ultimately, we decided to save this moment for the farm level, as it was more impactful there because it could become the centrepiece of that experience. Whereas in the sewers, we weren't able to make it as much of a narrative point and give it the breathing room and reaction time that it deserves, given the tight space. We draw the player towards this pipe, as it is seemingly the route out of the tight space. Fairly soon, it is obvious that this path is blocked. If the player goes all the way up to the bars that block the path, they are rewarded with a pickup, so this journey isn't for wasted. It is important to encourage the player to try to progress along this path so that they would subtly be thinking of progress in this direction. We hint to the player that there is a bigger, new space beyond this pipe by showing the player the waterfall. This helps players consider the other route where they don't know how far the tunnel is or whether they'd make it. Itt van az, amiről az előbb beszéltek. Mennyire tovább, inkább menekülj. Mindjárt vége van már ennek a mapnak is? Jaj. Na bazd meg. Jobb beleestünk. Most elkezdtünk el oda, ahol ugye ahol voltunk a izében, az alapjátékban. For the final section, we eventually opened you out into a wider area as you traverse through such tight spaces leading up to this. So changing the environmental pacing makes it begin to feel like we're coming to the end of Ellie's ordeal. An earlier iteration used the current that we'd shown at the start for a slightly tougher traversal puzzle to conclude the sewers. The ladder was clearly visible from most of the area, but the player was faced with a fast-flowing torrent of water they couldn't cross. If the player attempted to jump into the water, they were not able to swim across the ladder due to the water's speed. But instead, they had to traverse the pipe running along the top of the space in order to get across the water. This is the first time we get to see stalkers that are embedded into the walls. So this optional room is a nice little early extra that the player gets if they explore. We also use the pickups to lure players over to be close enough to trigger the stalker's attack. And this caused quite a few jump scares with user testers who played our game before its release. Right. Oké. De majd úgyse lesz semmi. Olyan még majd itt izé ott fent lesz olyan akkor, vagy mi az van? Ja, látom ott van, aha. Jövök akkor. Using this pipe was retained in the iteration we shipped with, as it's the last of the extreme methods Ellie has to undergo in order to escape the sewers, and what she will go through in her pursuit of revenge. Nagyon jó. Siak az utcsó. Cumó. The last ladder climb is quite lengthy, and although we could have trimmed it down to a shorter climb, we liked how this last segment of the journey built anticipation for whether there was success at the top or not after all you've been through. Ultimately, the ladder exits out into the subway station, which is how it connects in the final game. Ellie then has to find her way to the hospital from here, crossing paths with the scars for the first time. Ez itt a vége. Ez lesz a vége, így van, és jön az utolsó rész, hiszen az amúgy jobb volt, mint az első, és akkor jön az utolsó vadászat, Ellie követi a vérnyomokat egy elhagyott vegyes boltig, és akkor ez ugyanúgy van alatt a hang, meg minden. Na nézd, az utolsó pályát, bár amúgy én örültem volna, vagy 40 beletesznek ebből. Én nagyon szívesen nyomtam volna, de hát érthető, hogy miért nem akarták. For this third and final deleted level, what we call the boar hunt sequence, this was a sequence pretty late in the game
It was right after the whole Seattle Abby sequence where Abby spares Ellie. And then we wanted to come back into Ellie's story, but keep it a bit mysterious of how much time has passed, where is Ellie now? So we're coming in on Ellie, and she's following a trail of blood. And we wanted to mirror, in a way, the deer hunt sequence from the first game, but this time do it with a boar. And there's something with Ellie that now she can't let go of this violence. She's pursuing it, even against this innocent animal. This was another opportunity to show how the violence that Ellie has experienced, the violence that she witnessed being afflicted onto Joel, is still sticking with her, and she's still experiencing these PTSD moments. This was a sequence that was pretty far along and was cut pretty late in production. Parts of it are still really rough, but the gameplay, the building blocks were all there. I think you'll have fun to see, like, again, a rough, unfinished sequence that you can play. You can see all the way to the end, and including a cinematic that we end up cutting. And the remnants of the sequence ended up being mentioned in Ellie's journal. So this part of the story that we developed still made its way into the game as kind of optional stuff that you could read about, but here you get to experience it. So as a reminder, this is pretty rough, months away from being finished, but you get to see it now. Na. Akkor van hangja, ugye Ellie-nek? Nem lehet azt tudni, hogy egyetem meg fog ezt szólalni. 10 darab izénk van amúgy, hunting rifle, és semmi más. Jó van ott, szuper, na nézzük. So the boar hunt was one of the hardest levels for me to work on. It was a huge challenge with the systems that we had, and we kept trying, but it never felt quite right. Originally, the level happened after the Jackson Festival, which also got cut, but before Farm. Once the festival got cut, it became the prologue to Farm. The intended experience is that we jump forward in time after the fight with Abby in the theater. We don't know where Dina is. We likely assume she's dead because she was just bleeding out. Ellie is alone. Her hair is short. Not this So way. maybe this is the future or the present. And she's hunting. Hunting who? Abby still? Azt hiszem, nincs itt vagy másik amúgy szöveg, de szerintem nem lesz. Ja, itt nem valószínű, hogy lesz bármi másik szöveg. Doboz, amúgy esküszöm, ezek a szövegdobozok miatt annyira elveszettek ezek a pályák, kurva jó. És nincs nem kártizsák, sem lehet semmit sem. Csak a fegyó van itt. In early iterations of the fight, it was more arena-like. The player slowly whittles down the boar's health. Ellie gets more visceral and more vicious. We get a little worried about her. As the boar gets weaker, more panicked, more feral, and we start feeling sympathetic to the boar was the hope. In all of these iterations, especially of these wider areas, it required custom AI and scripting to make sure it continued to feel organic as an animal, but we really needed it to do specific stuff. It needed to be able to close distances really, really quickly. It needed to charge to attack, but we wanted the feeling of hunting, so we needed to track it down from afar. And we also needed to discourage the player from attacking the boar when it's that close, or it would kind of turn into this melee kerfuffle. How do we do this in our world while keeping the boar believable? Kövi. We must have gone through 5 or 6 iterations of the boar fight and all, and every single time it changed pretty drastically. We split it into clear phases, where one was like all long range. We tried another where you're getting close and you get the jump on it quite literally. You're jumping off of a rock to attack it. And then finally, we tried a bunch where you almost sort of go around a bunch of trailers and try and wrestle it. We uncovered after some time that taking down a boar over several phases felt very laborious and a little dramatic. It was comically long. It felt too boss-like, a little too gamey. We decided to cut the first few phases, and we opted for a cold open after the boar had already been hurt off screen. So that allowed us to focus on feeling like we're closing in on prey and to introduce the boar when it was at its most dangerous. Already hurt, already feral, much too close for comfort. And so the thinking was it would bring us more into Ellie's mindset. Is this really hunting for food, or is she hunting for some other reason? Na nézzük a The kövét. gas station was built to highlight the boar's destructiveness. Since it's cramped, the boar feels larger. We also feel trapped with it, though perhaps it's trapped with us. When it charges, it gets to us quickly, so we must be on our toes. This made it more aligned with Ellie's sort of hunting for trouble mindset.
Listening became more important, as well as moving around slowly so it didn't hear you. Could you spot it before it saw or heard you? And could you get a shot off quickly enough so you could dodge out of the way? Or was the shot worth the cost after? Here's an example. By the end of the fight, everything would likely go in shambles, the boar would burst through the back, and Ellie would follow it and finally enact revenge. The boar kill was supposed to be anything but glorious, with the boar whimpering at the back of the gas station after Ellie's relentless hunt. After this, hearing the drone that we kinda come to associate with Ellie's trauma, we would hard cut to the stream where she's washing her hands and holding rabbits that she hunted, about to return to Dina. And there would be no mention of the boar. No. És ez volt így a vége. Így lett lezárva, és ez volt ugye a 3 darab pályánk. Hát srácok, más nem tudok nektek mutatni, mert szerintem nem nyílt új pont, nem semmi nem nyílt, így van. És ennyi. Nem tudok többet mondani, zseniális ez a game, még ezek a elveszett pályák is kurva jók szerintem, nagyon élvezhetőek, ezek a kommentárokkal is zseni volt, így beletették, úgy alapból nem lett volna az annyira élvezetes, így a kommentárokkal tök jó volt. Ennyi. A Last of Us Part 2 végigjátszás, srácok, én remélem élveztétek, én rohadtul. Hol nem tudom, mivel fogok jönni őszintén, szóval majd kiderül, meglátjuk. Az is, hogy most VR tartalom lesz, az már régen volt, nem tudom. Tényleg nem tudom, meglátjuk majd, hogy mivel jövök. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, remélem élveztétek, és találkozom majd legközelebb. Adj jó, szevasztok, srácok! Cső-cső!